a kedvencem. Kezdődik a fókusz. 15 éven át normális lányként élt, de az egyik nap minden megváltozott. Azóta boszorkány. Nem gondolta, hogy az élete végig nyomot hagy majd rajta. Családja kitagadta, barátai elhagyták. Mindezt, mert a fekete mágia útjára tért. Morgana története nem sokára itt a fókuszban. Felkerestük Monikot, Morgana volt kolléganőjét, aki azt ígérte, hoppanálva fog a helyszínre érkezni. Megijedtem. És milyen kapcsolat fűzte a Morganához? Kolléganője voltam. Együtt készítettünk rontásokat, mérgeket, meg mindenfélet, amit jól találtunk. És mi történt Morganával? Hát, sajnos egy rosszul sikerült át a következtében meghalt. És milyen legenda kering a testéről? Hát igen, ez egy szép kérdés. Ott voltam én is a temetésén. Ez elég szörnyű volt, a kopors volt, elejtették, és üres volt. Elrabolhatták a testét? Nem tudom. Nem nyilatkozom többet. Hogy történt az eset? Hallottam, hogy ön látta az ablakból Morgana boszorkánnyá válását. Igen, így volt. Morgana szomszédja voltam éveken át. Mindig helyes, rendes lány volt, nem is érti senki, hogy mi történt vele. Hát kérem szépen, ez úgy volt, hogy egyszer csak látom, hogy így sétál a kertben, tépett a ruhája és a haja is, és egyszer csak ugrik egyet, és átugrott a 3 méter magas kerítésen. Aztán ment az úton, és így minden, a kutyák cafatokra tépődtek, ahol ment, a lámpaoszlopok kidőltek, a kocsik felgyulladtak, az út pedig felhullámosodott, és az emberek is meghaltak, és utána ment ott, de ő is csak egy ember, hagyják már őt békén, könyörgöm. Csak megátkozták. Nyugodjon meg! Ezért ez az ügy még ma is, mert az egy rendes lány volt. Nyugodjon meg most már. És ön nem félt, hogy magának is baj esik? Azóta nem láttam. Hát, ez szomorú. És jó kapcsolatot ápolt a lánnyal? Kedves volt, megsétáltatta néha a kutyámat, de semmi különös nem volt. Nem gondoltam volna, hogy egyszer ez történik vele. Kérdezem Morgana egyik régi osztálytársnőjét, hogy ő milyennek látta a lányt. Én nagyon szerettem ezt a lányt, igazán kedves volt, példás magatartása volt, kitűnő tanuló volt, és azt hiszem legjobb barátnők voltunk abban az időben. Nagyon felzaklatott, ami vele történt, egyszerűen szörnyű. Nem is értem, hogy lehetett, de hát biztos nem az ő hibája volt, és sosem akart rosszat senkinek. Mióta ismered Morganát? Elsős korunk óta egy osztályba jártunk. Tényleg nem is tudom, mit mondjak, mert annyira szerettem őt, az összes tanás, osztálytársai is szerették. Mindig védte a kisebbeket és a gyengébbeket, és utána olyan boszorkány lett belőle, akit mindenkit megölt. Ez egyszerűen szörnyű. Köszönjük szépen az interjút. Még szerencsé, hogy meghalt ez a Morgana. Hát nem szívesen találkoznék vele egy sötét sikátorban. De akkor hova tűnhetett a koporsóból? Kikapcsolta el, most kezdik a Sirius és Sophie. Most nézzél. Nincsen nálam a távirányító. Hát még jó, mert nekünk nincs is olyan. Sose halok meg! Nem menekülhettek, szükségem van a lelketekre, hogy erősebb legyek, és akkor már senki nem állhat az utamba. Nem szabad kétségbe esnünk. Ha futunk rá, még van esélyünk. Elfelejtetted, hogy ő egy boszorkány, bármikor kicselezhet minket egy varázslattal. Anyám! Megölte Zsófit, mit csináljunk? Mi nem tudunk varázsolni! A futás az egyetlen lehetőség. Bolondok, nincs értelme az ellenállásnak, ígérem, gyors leszek. Nem adjuk fel! Nekem így is jó. Gyere, Gyöngyi, fussunk! Gyöngyi! Te is mész a barátnő után. 2 megvan, 1 maradt. Sosem kapsz el! Most te jössz az életekről. Igen, érzem, hogy áramlik az erő a testemben. Most már senki sem állhat az utamba. Valóban? Álmodig gondoltam, hogy eljössz. El kell kezdenünk gondolkodni az új beállítalónkon. Hát még mindig nem érted. Nem azért vagyok itt, hogy újra melléd álljak, hanem hogy kiüsselek a nyerekből.
Mi? Nem tudtál hoppon állni? Azóta tanultam egy-két dolgot. És most meghalsz! Enyém a dicsőség. Csillagok háborúját? Hát, ja. Az jó. Mit kéne mondanom? És azt mondjátok, Imádom! a Csillagok háborúját? Aha, igen. És átudítod? Jó, arról volt szó, hogy én utána mondod, hogy most kezdődik. Igen, szerintem így elmondás. Újra. Felkerestem Monikot, Morgana volt kolléganőjét, és megbeszéltem vele egy találkozót ide. Azt ígérte, Hoppanába fog érkezni. Hopp! Ez tök jó lett volna. Egy idő. Kis elsőskorunk óta egy osztályban. Komolyan! Ez milyen cuki? Ezt nem mondtad, hogy ez... Megölte Zsófit, mit csináljunk? Mi nem tudunk varázsolni. De ne röhögj be! A futáson kívül nem tehetsz mást. Érzem, hogy áramlik az erő a testemben. Most már senki sem állhat utamba. De édes vagy. Valóban? Monik. Monik, Valóban? Monik, gondoltam, hogy eljössz. El kell kezdenünk gondolkodni az új beállítanunkban. Hát még mindig nem érted? Nem azért vagyok itt, hogy újra melléd álljak, hanem hogy kiüsselek a nyerekből. Most meghalsz! De ez nem így van! Nem baj. Ez nem így van, akkor hogy van? Valóban? Monik, gondoltam, hogy eljössz. El kell kezdenünk gondolkodni az új beállítanunkban. Még mindig nem érted? Nem azért vagyok itt, hogy újra melléd álljak, hanem hogy kiüsselek a nyerekből. Wow, de jobb, mint az a te Zsófi. Szakcsolat.